De köcsög volna. Mit? Mondta neki, hogy jó? Igen. Mondta. Na, az jó. Mai troppo più neni, che va? Lui tutto una Jó. Ja, nem is azt veszem már van. Kideges vagyok, már nem is azt vettem. Nem tudom. Jönnek mi is te is oda, bazd meg. Nem zavarni. Jó. Na.
Akkor menj már, mit sétálsz? Jó. Szerintem az olyan egy apja, hogy ennél egy kicsit arra menne. Jó, hogyha ilyen az bár, hogy remeg a kezem, mint az állat. Mit? Remeg a kezem. Hát nem csemeged. Ez jó, nem esett? Ez ha jó, akkor jó. Gyönyörű. Megint bólinthatunk. Jó. Jó volt. Hátraadtok, hogy foglak enni. Nem, az még nem, hogy fölfújott meg utána. Nem, láttam elég. Egyenesen fekszik. Persze. Hát igen, ezért sajnos lehetett lenni. ...92 pont környékén. Sanyi, átveszed? Zsibbarok. Fogjad most már basszus, hát itt van nálam üveg, mindent szírta. Egy üveg van nálad. De akkor menj ki a képből, Laci. Sós Andrát láttuk, Hanne, érdemes is megjegyeznem, mert egy ifjú tehetség, egy másfél éves Erdelt Terrier kislánnyal, a pórázonvezetés gyakorlatnál igen figyelmes, örömtelien hajtja végre a gyakorlatot, egész pici oldalt eltaladása van a vezető mellől, egy-két szösszenetre, a fordulatoknál a kutya nagyon figyelmes, szorosan a vezetője mellett halad, sajnos egy alkalommal a hátraadsz követően a kutya nem ül le, a gyakorlat minősítése nagyon jó, szabadon követés gyakorlatnál, a csoportban jobbra fordulásnál a vezetőt szorosabban kell követnie, valamint a gazda, amikor beáll a kiindulópontra, akkor alaphibát megdicséri a kutyát, sajnos, ami csak gyakorlat végén lehet. A hátraarcnak viszont a szabadon követésben folyamatosabbnak, szabályosabbnak kell kissé lennie, a gyakorlata a legalacsonyabb nagyon jó még, menet közben ültetés visszatéréssel, felvezetésben szabályosan, párhuzamosan ad a kutya, vezényszó kiadásakor, példaértékűen, gyorsan, célzatosan, egyenesen ül, végig figyelmes, a gazda eltávolodott, akkor egész a visszaérkezésig, kiváló, menet közben fektetés, behívással, felvezető szakaszban, alapállásból szabályos, párhuzamos, figyelmes, vezényszóra a kutya, azonnal gyorsan, céltudatosan hajtja végre egyenesen a gyakorlatot, a pozícióját végig nyugodtan, figyelmesen megtartja a behívás pillanatáig, vezényszóra azonnal nagy lendülettel jön a vezetőhöz, de ezt a lendületből nem vesz vissza eléggé, és kissé beüt a gazdának előtte, de szabályosan ül, vezényszóra azonnal gyorsan jön lábhoz és egyenesen ül, a legalacsonyabb kitűnő, ebben maradás zavarással a felvezető szakaszban párhuzamos, figyelmes, vezényszóra azonnal szabályosan fekszik, a pozíciát végig nyugodt figyelmességgel megtartja, vezető beérkezéséig vezényszóra azonnal gyorsan ül föl, a minősítés kiváló, mindösszesen legmagasabb, nagyon jó 95 pont, és nagyon gratulálok egy másfél éves fiatal kutyával, ilyen